Egy szeszes nemes emberek menhelye, messze elteregetett menhelye. Na, megvan! Keleti kapuk az Európai Önkéntes Szolgálat címmel rendeztek egyhetes tréninget október 6 és 13 között Városszoréten, Gömörben. Ennek az lenne a lényege és a célja, hogy olyan szervezetek jöjjenek össze, akik egymást szeretnék megismerni, és ki tudják egymás között építeni azt a bizalmat, amire szükség lenne projekteken belül. Tehát, hogy ne kezdjenek komolytalan szervezetekkel. Az első lépések a saját magunk ismerete, és az onnan kiinduló tanulás egészen odáig, hogy képesekké váljunk másokat is megérteni, és az összes létező oktatástámogató programot, amit eddig ismertünk, összevontak egy nagy programcsomagba, egy ilyen óriási megacsomagban, amiben azért meghagyták valamilyen szinten a programoknak a függetlenségét. 2 héttől 12 hónapig terjedő időszakra mehettek a szolgálatra, másik országban megismerhettek más kultúrát, van egy kiküldő szervezet és van egy fogadó szervezet. A fogadó szervezet szakbiztosít számotokra lakást, ellátást, fizeti a nyelvtanfolyamatokat, 245 euróból élnek meg nálunk az önkéntesek, mellette van saját szállásunk, az orvosi ellátástól kezdve a szabadidős tevékenységeken keresztül mindenki ki kell, hogy terjedjen a fogadó szervezetnek a figyelmet. A 13. gyerektáborunkat, ahol napi 200 gyerekünk volt az udvaron, ez azt jelenti, hogy olyan 20-25 mester bemutatózik, gyerekekkel kosarfonás, csuhézás, agyagozás, gyöngyfűzés, batikos, gipszezés, minden. Bele kell nevelni a gyerekekbe azt, hogy nem a hülyeségét vásároljuk, hanem tudunk a magyar terméket vásárolni, a itteni terméket, meg a kézmes terméket vásárolni. Reggel 9-től délután 4-5-ig vannak a foglalkozások, aztán a kísérőprogramok még, dalszínház, íjászat, langosütés kemencébe, lovaglós, bemutatókkal. Volt egy olyan elképzelés, hogy egy ilyen kis ökofalut teremteni, minden maximum, ami lehetséges, azt elkövetünk, hogy minden jobban közreműködjünk a természettel, és úgy közreműködni, hogy ez fenntartható legyen a maximális mértékig. Hogy ne csácsoljunk! Nem már, Sanyi! 2 pofára fogom zabálni, mert imádom. Tehát formális mentorság inkább, mint nem is igénylik. Tehát ez a szociális háló, ami van, az nekik bőven elég. Profilozni az önkéntest, profilozni saját magunkat, a szervezetet, és profilozni a pályázatot, és megtalálni a kapcsolódási pontokat. Ugyanis lehetek én a világ legjobb koordinátora és a legkreatívabb embere is, hogyha az önkéntesem nem illeszkedik a pályázatba, és nem fogom tudni beintegrálni a helyi környezetbe. Amennyire csak lehet, tudja, hogy hova jön az önkéntes. Nyugodtan körbe lehet fotózni nekik a várost, körbe lehet fotózni a helyet, ahol lakva fognak. Mi például fotókat küldtünk saját magunkról. Megismerjük egymást a busz megállóban, meg a repülőtéren, Gömör központjaként számon tartva, ezen a címen nem veszünk össze, de tény, hogy azóta tölt be központi szerepet a város a régió életében, és jelenleg is járási székhelyként működik. A helyi szlovákság is magánének érzi ezért Petőfi Sándort, ugyanis anyanyelven végére is szlovák műtő, Bróz Mária volt az édesanyja, úgyhogy szintén egy újabb szimbóluma az együttélésnek és egy újabb kapcsolódási pont a gömöri nemzetiségek között. Petőfi Sándor és ez a helyszín is. Akkor én ezt mindig visszaítom, jó, akkor ennyi volt a jövedelem. Én ezt még megfordom, mit tudom, még 7000 arannyal. Tulajdonképpen a jövedelmét szétosztotta ilyen jótékonysági célokra. A városban a Bányászati Múzeumot is ő építette, aztán utána még
hozzácsatolták a volt bőrgyárnak az épületét, abban van egy igazgatósága. A Bányászati Múzeumnak meg itt a főtéren is van egy galériája, egy könyvtára. Dénes úr, ő pedig itt Városligetben született 1835-ben. Feleségül lett Franz Habadecnak, a Bécsi Zeneakadémia igazgatójának a lányát, Franciskát. A hölgy nagyon szép és gazdag volt, előkeré volt, csak nem volt két vér. Harmadik István, harmadik András István, Krasznodka főkapitánya az időben, és ő kapott 1779-ben a Monarchi Krasznodjájának Mária Teréziától Rófiszilőtre. Ezt a lovak eligadoválták a harcmezőn. És a lónak a patája megsérült, hát volt úgy, hogy ápolni kell, a lovak nem tudott tovább lépni. Látni rajta kampót, mint ahol szakál van rajta a grató, de a puskaport próbálunk. Ez egy lapos rész, oda tették a puskaport, összesetintették ezzel, és ahogy robbant, ahogy lángolta, arról tudták, hogy jó minőségű a puskaport. Így néz ki a spanyolcsizom. Összehajtották, akkor ide a csavar ide bekerült, és ott tekerték a rudacskával, mindig úgy feszült minden menet előtt. Bibit Bono Vinó nagyon fontos, jó volt szív, de Tokajból volt szó, dicséri az urát, labdabó. Krasznodka vára van festve, 1748-ban. András Ferenc idejével jövök a várkapitán. Hát ilyen első minden nagyon boldog élethez kell. Van-e valami ötletetek, vagy szeretnétek-e tovább is együttműködni velünk, a többiekkel, többi országbeliekkel, és esetleg, hogy milyen tematikában? Ezzel mondjuk legalább 4-5-6 szervezet, amelyik éppen ilyen nagyon stabil partnerként tudna nagyobb pályázatokat. Tehát, hogy ez a vicces, hogy tényleg azon a szinten, ahol megy mindenki, hogy nem talál olyan partnert, akire tudod bonyolítani. Hogy meg lehetne oldani, hogy az önkéntesek ott is tevékenykednének valamilyen formában, és ezzel meg lehetne oldani az étkeztetésüket. Például propagálhatnánk egy önkéntes projektet is. Szelektíven szedett szemetet értékesíteni, komposztálni. 5 országból jönnének emberek egy adott városba, kapnának egy könyvet és egy térképet, azt el kellene, hogy olvassák, hogy rájöjjenek a könyvből, hogy mik a nevezetességek, és utána mindenki csinálna egy kis filmet, és így kiderülne, hogy mindenkinek más a szemszöge az adott régióról, meg a nevezetességekről. Hogy a kárpátaljai többi civil szervezethez is eljutatni információkat, hogy ők is be tudjanak kapcsolni. Tematika szerint létre lehetne hozni nemzetközi ifjúsági kempinget. Ahol ezeket az ötleteket továbbra is tudnánk kölcsönösen használni, vagy új ötleteket feltenni. Külön egy hetet is kidolgoztak, egy hétre való tevékenységet, hogy mi mindent fognak, ilyen órarendet, hogy mit fognak csinálni. Mondjuk egy tipikus hetében az önkéntes szolgálatnak. Felállás, nyelvi felkészülés. Micsoda? Meg a önkéntesek. És odaírjuk külön nyelvtanulás, ja. 5%, nyelvtanítás. 10. Mire? 10. Na, akkor az első tevékenység az... Közösségi munka és események szervezése? Már elment 45, marad 65%, azt el kell osztani a maradék 6 kategóriába. Úgy érzem magam, mint a Teletubby. Úgy is nézel ki. Jó, Mikulás. Az első lépcsőfokot érdemes lassabban megtenni. Ha alapvetünk a protein, kezdődik a nagy kanyar.
Elefantot! Látod, így látom, hogy csúszik az elefant! Nem savanyíthat ecetté a távol, s mi messzeség itt mostanig lebeg, a tilalom meg vinnyog és epeg. Sejmulatok csak a sok bölcs találnom. Tulajdonképpen a borkészítésnél, mint említettem, a musta lényeg. Természetesen préseléssel nyerjük a mustot, és valamilyen edényekben lehetőleg sterilen előkészített hordókba, vagy üvegbáltorokba, ilyen 50 literes edényekbe tesszük a mustot. Legtöbbnyire ilyen paraszt embereknél, családokban 3 emberes bor a leggyakoribb. Tehát, hogy egy vissza, 2 meg fogja, hogy elvedőjön. Rózsatesek vízzel.